Ősszel az ümmög, alúszik a nyár már. Aluhatnál fa levél, ha leszállnál. Aluhatsz fa levél, betakar a tél. Reggel a kocogás az egek ígér. Aluhatsz fa levél, betakar a tél. Reggel a kocogás az egek ígér. Elsohant az ősz szürke kötfajtlával, szőlőszenvedővel, mosolygó álmával. Bús lucskos bocskorban, sáros bekenőben érkezett a tél, jeges fergeteggel. Szép deres szakállát meg-meg simogatta, s akkor a virágban hó hullott alatta. De ez már rég volt, zölden már az erdő. Madárdaltól zeng most minden vész, sejtető. Gyöngyharmattól a rét, mint a tükör csillog, s a kék hegyekben a dér, csak egy régi álom. Szép kikörcsünk kankaling bólingat a réten, bársonyos szoknyáikat szárítják oly szépen. De a szél nem csak a virágport, az időt is repíti. Ifjú lepke, kis fecske, már a nyár végét éli. Messzi tájak várnak rá, szívében a vágyjal, hogy kis sárfészkét újra lássa a hosszú tél múltával. Ez volt az első versikénk. A következő egy rövid rejtvény lesz, úgyhogy kérlek, nagyon figyeljetek. Ez a vers egy erdei állatról szól. Nagyon-nagyon szép, csapatban járnak, figyelj, csapatban vannak. Barnák, gyönyörű sejmes füleik vannak, de csak ennyit tudok elárulni. Nagyon figyeljetek, hogy kitaláljátok, hogy mi ez. A verseny címe a születés. Kezdjük is. Remegő lábakkal jöttem a világra, édes jó anyám boldogságára. Az első lépések még igen nehezek, de az élet nagy lépcsőjén egy nagyot így léphetek. Barna pöttyös bundám szikrázik a fényben, sejmes fülecskéim libbennek a szélben. És én kíváncsian az avarban mocorgok, minden szép, minden nagy, mit magam körül látok. Telnek a napok, hetek, hónapok, s én a bőrömben megférni nem tudok. Lábaim erősek, tele mind élettel. Már a télfagyos keze sem rettenthet el. Na, kíváncsi vagyok, kinek van tippje. Kicsit várok, de szerintem már van egy-kettő. Ha valaki nyuszit mond, az is lehetne, de nem. A videó végén elmondom, mi az. Na, figyeljetek! Az utolsó versünk mára, szintén egy kicsit őszhez kapcsolódó, ez is egy állatról szól, de én biztos vagyok benne, hogy mindenki tudni fogja, hogy ez micsoda, mivel benne is van a versben, na figyeljetek! Ez pedig a gilisztariogató. Szoszog, fújtat, elrekajtat, giliszták, pondrók, féljetek! Picin lábbal, tüskés háttal, jött a süni, értetek! Bújhatsz levél vagy föld alá, áshatsz ezernyi mély lyukat, giliszták népen rettegve, félve, egy süni elől el nem szalad. Nyálkás tested szépen fénylik, orringelő ízed vár, most elkaplak, el nem csúszhatsz, gyönyörű kis gilisztám. Na hát szerintem itt már van tippetek, picit itt is várok, nem élet ez. Aha, azt hiszem, már tudjátok is. Ez pedig a süni, a sündisznó. Viszont akkor, hogy ne várassalak meg titeket, a második versünk az az őzikéről szólt. Tudjátok, mint a Bambi, a cuki kis őzikéről.